Na, sziasztok srácok, én Patrik vagyunk, és hát így elkezdődött egy újabb videó, megsikerült beléptem a bétába, és most megmutatok nektek mindent. A ranked mód itt van, csak most nem fogják engedni, mert ugye már holnap fog lejárni, azaz holnap már ki lesz jönve az új, de holnap délkor már kijön a új season, az a ranked match, de itt lesz egy ilyen, hogy ability, és ezekkel a kék ilyen emberkékkel lehet majd így fejleszgetni őket. És én most idejövök, rányomok arra, hogy level up-oljon hosszan, és akkor erre rányomunk, mondjuk erre, és akkor így fellevel up-olja, azaz fel tud húzni őket, hogy minél erősebben bírja őt ütni, az ellenfelet, azaz most felviszem a boxot maxosra. És igen, itt minden speciál módon megvan, nem úgy, mint ott a eredeti fiókomon. És itt van egy csomó. Ja, és ezzel a sárga emberkékkel azt lehet csinálni, hogy itt meg lehet majd ilyen kulcsokért venni ezt. Mondjuk én most ezt így megveszem, és akkor így megkapjuk. De én most ezt nem veszem meg, mert amúgy már itt mindent megvettem. Ez a kard az nagyon nem hasznos. Szóval én azért nem használom, mondjuk én most megfogom, azt felfelejeztem a labdát. Diszkógömbre. Ja, és itt, hogyha rányomtok arra, hogy erre, akkor így írja, hogy mennyivel lesz gyorsabb. Szóval ez az update nagyon jó lesz, és mindjárt át is térünk gyorsan a Brawl Stars-ra. Ugye lett egy klubom, lehet bele jelentkezni 200 kuba fölött. Ja, meg még kipróbáljuk az új pályákat. Próbáljuk is ki gyorsan. Legyen egy körös. Mindent kiállítunk. Akkor legyen az első Budbest Team Blockdash, azaz olyan, mint a Team Blockdash, csak Budbestbe. Fú, amúgy nagyon hasonlítanak a nevek. Na, akkor menjünk is egy kicsikét. Na, gyerünk. Ja, meg hogyha meg lesz a 100 feliratkozó, akkor tervezek egy live-ot csinálni. De csak tervezek. Nem biztos, hogy lesz, de csak tervezek. Azért nem mondom el, hogy miket tervezgetek itt. És akkor így mellé, itt a nevetek mellett, itt lesznek ezek a számok, amikkel be tudják így mondjuk nyomni a tauntot, meg az ilyeneket, már amúgy speciál nem mondták, most a számokra kerülnek, hogyha csak nem állítjátok át. Már amúgy mindegy, csak át kell hozzáállítani, és akkor már a taunt, meg az ilyenek vannak a számokon. Hoppá! Fú, a box megmentett. Ennyi, box megmentett. Ja, a maxus box, azt is el lehet róla mondani, hogy meg tud menteni. Ott egy ilyen felélesztős, azt fel kéne éleszteni a csapattársamat. Ne! Nem nagyon megy nekem ez a botbös. Amúgy nem nagyon szeretem a botbösöt. Tény is való. És ide jövünk, és akkor nézzük meg most a másik új pályát, na azért kapunk még mellé. Na azt mondja, hogy Laser Tracer, Endless Laser Tracer, hát azt szerintem ugyanolyan, mint hogyha sima Laser Tracer lenne, csak ugye a támadót van fejünk fölött, és amúgy engem az idegesít ebbe a támadódba, hogy a véveket átrakták ilyen számolós kis percbe. Tehát amúgy mi a barátaimmal rájöttünk, hogy egy akadály, ez körülbelül 8 másodperc. Szóval így lehet számolni, csak akkor matematikához is kell érteni, mert mondjuk nézzétek, elmegy egy ilyen akadály, amire jön az új, 8 másodperc, amire elmegy, és utána itt meg már 10. De a blockdashbe ott 8. Főleg akkor, hogyha itt így ilyen dupla akadályok jönnek. De itt nem tudom meg mennyi, itt még ugye nem teszteltük, de a blockdashben megvan, hogy hány, ugye. Nekem meg a barátomnak, és elég könnyű volt ezt felfedezni. Azt repül, leszarjuk, repül, szépen elfele,
Én meg már megváltoztattam a nevemet. És amúgy itt közben nyerünk egyet, még én beszélek össze-vissza. Ugye mostában egy kicsit felbontott engem ez a videózás, hogy felraktam ugye egy videót Brawl Starsról, egy ilyen nagyon rövidet, meg megváltoztattam a csatornám nevét, meg most amúgy készülök, meg is akarom már a csatornámnak a profilképjét változtatni egy ilyen Stumbleguys-osra. Ugye csak a Stumbleguys-ot szeretem. Ja, meg amíg ti nem vagy mi, ha még nem volt Stumbleguys-os videó, addig összegyűjtöttem a 229 koronát, de hát azt szerintem a következő videóban fogjátok látni. Vagy nem, a következő videó az... Ja, tényleg a következő videó az Fortnite-os lesz. Ahol megveszem a Battle Pass-t. Elég V-Buckom lett rá. Közben amúgy itt így egy nagyba toljuk, már nem tudom hány perce megy. Most akkor nézzük. Minek vegyem fel. Na, itt állok mellette, hát ha a csapattársam bolond. Vagy én vagyok a bolond. De minek nyomtam be a vizesfogast? Ne érezz fel, ne legyél hülye. Ott van az. Most ezt mi megnyerjük így, hogy nem érezd fel. Bezzeg az előző körből csak úgy lopták fel előlem. De haló, menjél már egy olyan élesztőre. Igen, azt kell ott felvenni. Igen, ott kell azt felvenni. Vedd már fel. Ember. Ez nem ember. Ez valami, ja, mondjuk mit várok a bétában, csak botok lehetnek. Na jó, én ezt nem fogom nézni. Fú, de jó lenne, hogyha most ki lehetne lépni. Csak hát vágni a videót, meg nem nagyon tudom, hogy kell. Ja, melyek azt nézek róla egy tutoriált. És akkor nézzünk még, hát ha van egy pálya, nem tudom, hogy még van-e. Mert nagyon Rusher Team, az már bent van a játékba. Ja, ennyi. Ezt kell tudni az új bétáról, azaz holnap délkor már ki fog jönni, a PESZ az még itt se jött ki. Szóval menjünk is át a Brawl Stars-ba. Itt vagyunk a Brawl Stars-ba, megvan nekem Barry, klubomban még mindig szívesen lehet csatlakozni. Patrick Gang. Ugye itt 200 kupa fölött be lehet már lépni. És hát akkor most menjünk. Melyik karakterre vagyok? Bárlival még csak egyes vagyok. Nézzük. Meg egy nap múlva, 20 órával, azaz, hogyha jól számolom, holnap ugyanúgy délkor jönnek be a ládák. Tehát most 10-e van. Akkor 2 nap múlva bejönnek elvileg a ládák. Mert 12-én jönnek be. Na jó, akkor bejönnek mindjárt a ládák nem sokára. Az magyarul 2 nap múlva, ugye most van 10-e. Hanyadika van? Most se tudom, hogy hanyadika van, hagyjál már. Ezt még én mondom, hogy naptáron van. Pum. Hát az ott halott. Mondom, az ott halottnak kéne, hogy lennie, de nem akar meghalni. Jó, mondjuk ez végül is halott. Halott, nagyon halott. Candy, your Andy, Aflen Féző Tandy, Candy. Nem nagyon sokat értem ezzel. De miért nem jött rá El Primóra?
de ezt nagyon nem szeretem, amikor nem jönnek rám. Csak rám akarnak jönni. Jó, kijött, meg jöjjünk, akkor mi is elprimóval. Nézzük, hogy mit aratunk vele. Most Berry a kedvenc skinom. Vele vagyok nagyon nagyba. És amúgy, hogyha én most itt így jól számolom, akkor nem tudom, hogy pontosan jól számolom-e most, vagy nem, de hogyha jól mit szétverem a fejemet? Mondom, még akkor elmondom most, hogyha jól számolom, 12 nap múlva jön be a Fortnite-ban az új season, az a Chapter 5 Season 4, és akkor én akkor fel fogok venni egy videót. De nem 12 nap múlva, hanem 13 nap múlva, mert 12 nap múlva nem érek rá, utána 13 nap múlva akkor lesz a születésnapom, utána meg már ráérek. Szóval, vagy 3 napot utána már fel lesz töltve. No, hát amúgy nézzük, hogy valaki azóta már be akarta lépni. Igen, még a kis videómból se akarnak belépni. Hát Berryvel hanyosak vagyunk. Ja, már nem azt akartam meg. Lokál. Hús. Hol van Berry? Hanyas vagyok vele. Messze vagyok itt a nagyoktól. Jaj, de messze. Klubokból. Félsz is, de messze vagyok. Nem is hintem. Most a legelső... Ember ezt mi soha nem fogjuk mondani. De mindegyikőjük vagy ilyen 1000 kupán vannak, vagy mint. Főleg akkor derül ki, hogy itt van a legjobb ember. Egemberci. Na szóval itt így jött az új PES, és amúgy én itt láttam egy csomó kis videóban, hogyha itt megvárjátok, és itt maradtok, amíg nem jön ki az új, utána, amikor már lejárt az idő, itt maradtok vagy 3 percet, utána kiléptek a PES-ből, visszaléptek erre, rájöntek, és akkor itt lesz a Activate. Nézem, hogy szerintem ez biztos, hogy nem működik, ezért amúgy én most nem is Szóval itt így menjünk. Na, várjatok. Legyen bullal menjünk. Bull! Red Bull. Menjünk Red Bullal. Miért nem az a neve, hogy Red Bull? Red Bull szárnyakat ad. Tudom már, hogy hány perc megy, azt se tudom. Jesszus, de amúgy jaj, de lagos vagyok. Ne, annyira lagos vagyok, mint a halálom. A halálom is lagosabb. Halálom is lagosabb. Jó, ebből lehet, hogy csak Stumblegeist-es béta lesz. Akkor megmutassam, srácok, hogy hogyan kell bétát varázsolni. Lépjünk ki, mert szétlaggoltatja a gépemet. Na, azt mondja, megmondhatom, hogy hogyan kell Stumblegeist-es bétát varázsolnotok. Jöttök, hogy ezzel
ide, jöttek a béták, és itt van, hogy egyik sem, open beta, most az egyik semre lépek, és akkor le kell frissítenetek. És akkor itt vártok, még lefrissíti, itt megnézegetjük, belájkoljuk valamelyik izét. Erre még egy like sincsen, lájkoljuk be, Swinger Round, lájkoljuk be, így szépen lájkoljuk, már le is töltött. Jaj, de gyors volt, amúgy mindig akkor, amikor fel akarok venni a videót, mindig akkor a leggyorsabb, gyorsan ide belépünk. És akkor, ha szeretnétek, be is felrendelhettek. És nézzétek, végtelen ingyen nevem van. Azt mondja, hogy mondjuk megváltoztatom. ZTR. Hol van az a jel? PaltGR kell hozzá, meg egy ilyen kis vonal. Én most nem megyek, akkor lesz mondjuk ez. Mondjam, hogy ez lesz. Na jó, akkor nem lesz ilyen. Akkor mondjuk adjuk meg Patrik. Akkor megadjuk. Fogla! Vagy Hodgon the Gens. Azt hittem már, hogy működik. Na nézzük, mi van a turnaменteknél. Semmi. Jó, srácok, hogyha szeretnétek, be is jelölhettek. Ó, nem mondtam már 30, rosszul mondtam. Klomple. Várjatok. Se tudom, hogy mit menjünk. És pörgetnék egyet, hogyha lenne rá elégem. Várjatok. Hogyha meg lesz ezen a videón a 40, az túl sok, most kezdtem el, ha meg lesz ezen a videón a 10 like, akkor meg fogom csinálni azt a videót, ahol kinyitom a Fortnite-ba a PES-t, a Battle Pass-t, és akkor, hogyha ez így meg lesz, akkor csinálni, most menjünk gyorsan még egy meccset. Igen, és nekem ez a tryhard skinem. És nem tudom, azt sem tudom már, hogy hány karakterem van. Fú, öcsém, hány feliratkozóm van? 11. Az amúgy nem is sok, és remélem, hogy hallotok, mert akkor előről kell felvennem a videót, akkor annak Patrik bácsi nem fog örülni. És hát amúgy egy kis mesét adok nektek itt a Brawl Stars-szel kapcsolatosan. A Brawl Stars-ot az egyik osztálytársam mutatta meg nekem. Szerintem én most nem beszélek egy pillanatra. Mi van? Már kijött az ability? Az ability szarság már kijött? Amúgy én annak nagyon nem örülök, mert amúgy én nagyon nem vártam. Csak azt nem vártam, hogy ezek el legyenek állítva a helyüktől. Ezt vártam, hogy fú, legalább akkor speciális emótákat. Mondjuk hogy hívják a spatula, az még jó lesz. Látjátok, most is már akartam befele nyomni a tauntot, nem, vissza kell vetődnöm. Igen, egyrészt ezért nem vártam. Másrészt meg azért, mert nagyon nagy szarság. És most megnézem, és hogyha lehet felfele fejleszteni, akkor én meg fogom azt kidobom a kukába.
egész Stumble Guys. Amúgy nem. Ha már ennyi mindent elértem ebbe a játékba, akkor biztosan tudjátok, hogy nem fogom kidobni. Várjatok most. Azt se látom, hogy hol van a tauntom. Hallod? Amikor már felfele akarok nyúlni, akkor lefele kell nyúlnom. Ez de a világ legrosszabb frissítése. Örülök, hogy lehet fejleszteni speciális emótákat, meg minden. De mi az, hogy X-el kell benyomnom a tauntot? Most nem tetszik. Következő körben, hogy Elimination pálya van, rögtön kiugrok, és megnézem ezt, hogy kijöttem már ezek. Buta ability dolog. Úgy azt terveztem, hogy kijönnek az ability, jó, akkor fent így szépen rendezhettem, beállítom a mindent, ezt akkor meg lent meg a vén vagy meg a C-n beállítok egy tauntot, mert mind a kettő most így gyorsan oda tudok nyúlni. Úgy legalább már beértek. Remélem, hogy át lehet ezeket állítani, hogy mondjuk legyen a E betűn mondjuk a tauntom legalább. Az E betűn módon gyorsan oda bírok nyúlni, nem úgy, mint mondjuk a X-hez. Azt sem tudom, hogy hol van. De miért ezt a pályát dobjuk be amúgy meg? Világ legszarabb pályája, nem azért mondom. Én ezt nagyon nem szerettem, csak itt az első részét, ezt a láncosat. Ennyit szeretek ebbe. Semmi mást. Ez a világ legrosszabb pályája, azt mégis van pufájuk berakni. Normál game-be. Én ma akkor se szerettem amúgy meg, amikor hogy hívják volt. Amikor egyeztem a barátommal. Paink, és csak haver, így kell. Jó, ezt nem látta senki. De nem ugort! Nem dash. Haló, dashbug. Találtam egy új bugot, dashbug. Igen, és itt most meg kellene próbálnunk taunt, de segítségével itt maradni amúgy, meg a tauntot meg be se bírtam amúgy már nyomni, alig bírtam. Konkrétan igen, ezért szeretem ezt nagyon szeretném fogom ezt az update-et, csak egy gondom van ezzel. A világ legszarabb emótái vannak beállítva a világ legrosszabb helyére. A V-hez meg a C-hez még hozzá tudok gyorsan nyúlni, de az X-hez ki kell törnöm a kezemet. Mi aki kontrollerrel játszik, mondjuk Hunter. Kontrolleren játszik. Van egy kontrolleren, van 1, 2, 3, 4 gomb. A többivel meg irányítja a karakterjét. Azt nagyon nem értem. A telefonon még egyszerűbb lesz játszani. Még a végül kiderül, hogy gépen nehezebb játszani a telefonon. De nem azért, mert amúgy gépen sokkal könnyebb. De a telefonon csak megfogjátok, beállítjátok, hogy az az egy legyen sürgősen kiállítva, azt akkor ennyi. Ugye én már telefonon is játszottam a bétán. Hogy ismertek, hogy én nem állítom be azonnal a bétát. Mindenhol. Én most is már nyomtam volna befele a tauntot. Jó, most is. De nem tudom benyomni. Ez miért kellett ilyen gyorsan átállítani? Miért nem lehetett? Legalább akkor miért nem lehetett megszoktatni velünk, hogy szépen lassan mindegyik emótát átállítják? Lelöktük. Hol van az utolsó ember? Hol volt az utolsó ember a föld alatt? 131 korona. Vagy mi 231. Nem tudom már.
Nézzük már meg a friendeinket. Nagyobb akarom lenni, nagyon nagyobb. Nem nagyobb. Nagyobb. C4 okna. Hát persze. Egyik barátom itt van. Ugyanaz. Csak ő telefonál, a másik meg éppen. Nagyobb. Természetesen nagyobb. Nagyon. Nagy. Jumpy, glitchy. Jó, mondjuk. Player. Alapban neve azt mondja, hogy verek koronájában illene már megtanulni nevet váltani. Akkor most menjünk. Kevesebb pálya beállítva, és így hamarabb megtalálom a Stumble Up. Hát, de... Miért felejtettem? Erre még az ability az is sincsen. Haló, még itt vagyok a kukába, még nem akarok itt lenni se. De azért is már itt vannak ezek a szörnyű emóták. A labda az elég OP, de ez is. De... Látok. Ja, megtalálom. Hol kell megcsinálni? Hogy új gomban legyen. Ho-ho. Itt van, hogy Hungária. Persze, hogy nincsen. Jó, hogy nincsen átállítva a pingre. A barátomnak sokkal több ping volt. Fú, de jó lenne, hogyha lehetne itt valamit pörgetnünk. Na mindegy. Hogy volt ez a... Ja, itt vannak a speciális módák. Várjatok. Menjünk egy turnamentet, vagy nem? Meg szerintem egy Tetris-es turnamentet. Oh. Legalább ingyen van. Egy meccs. Ki kell görbíteni a kezemet. Örülök, hogy speciális emótákat lehet fejleszteni, de még ki se jött az, hogy fejleszthetjük őket. Másrészt meg ki kell görbíteni. De amúgy nem lehetett volna lehetni azokra a gombra nyomni, amik egyszerűen eljárhatunk, hogy E, Q, vagy a R betű is, és ez így van 3, vagy esetleg még mellé, még ez így 3, várjatok. Még a QR, mondjuk lehet, hogy elérhetőbb, és még az F is. F az rajta van. Természetesen, hogy nincsen egyiken sem. Ugye már nagyjából meg tudom határozni, hogy mikor nyomódjon meg, mikor nem.
De ez még kicsoda, hogy eddig bírja. Azt hittem már, hogy amúgy abban hagyta. Na, várjál, megmutassam egy két a főn. Megmutassam. Gyere ide! Agyon csaplak. Agyon csaplak, de úgy, hogy agyon csaplak. Úgy agyon csaplak, mint a babzsák. Nyitó a konzervbe. De most veszem ezt így észre, hogy amúgy tök jó amúgy, hogy itt így jönnek a speciális hámolták, mert amúgy nekem, hogyha én most így alapon hagyom a spatulát, nem fejlesztem fel, akkor nekem konkrétan lesz egy igazi tauntom. Ugye a spatula elvileg az egy taunt, csak máshogy van elképzelve. Lehet vele ütni, meg tauntozni. Nézzétek! Ide állok, valahova. Gyere, üssél meg. Így, és amíg ott van a fejem fölött, addig amúgy ide sem merre amúgy jönni, mert amúgy körülöttem halál. Tök jó lesz szerintem az, hogy lehet így venni. Na srácok, várjatok. Legyen olyan, hogy Fortnite-ozzunk, vagy most még ne legyen. Léci, legyen az, hogy engedi a Fortnite-ot. Jó, tudjátok mit? Lesz valami, megyek egy Fortnite-ot is. Menjünk Fortnite-ot. Gyertek. Gyertek, gyerekek. Üljetek körém. Elmesélek nektek olyan földi vizeket, ahol nem léteztetek ma még. Értitek? Ez meg mi volt? Macska? Nem nagyon érdekel. Most adjátok, hogy felvegyek egy videót. Vagy már nem volt, vagy 3 éve. Jó, 3 éve még meg sem jelent a csatornám. 2 éve. Ne szórakozzál már velem, Patrik. Ha tegnap jelent ki egy új videó. Jogos. Amúgy csak szólok, hogy lehetséges, hogy egy ilyen 1 vagy 2 vagy 3 év múlva lesz egy új csatornám, annak ez lesz a neve, hogy káromkodás. Na ott viszont nem engedem, oda nem lehet majd felmenniük egyik videómra se. Ilyen 10 év alatt. Tiak nem jöhetnek fel arra a csatornára, mondta barátom, hogyha ugye engedje az anyukája barátomnak, és ott már így együtt fogunk játszani, ott már káromkodni fogunk, és azért akarok ott, és ott csak azért akarok ott, mert hát a barátom nem bírja visszafogni, hogy ne káromkodjon egyetlen egy percig csak. Még én is most nagyon nehezen bírom visszafogni, de amúgy én nem annyira vagyok. Nem szoktam annyira sokat káromkodni, mint a barátom. Na mindegy, közben itt betölt nekünk a fort, de miért így néz ki? És mindjárt elmarázom, hogy lett arra nekem ingyen elég egy peszre. Következőre. Igen, és itt vagyunk, játszottam egy kis rankedet utoljára. Na akkor elmondom, ugye van 900 V-Buckom. De és az azért jó, hogyha elkezdődik az új season, itt lesz egy olyan, hogy 5 csillagért lehet kapni egy ingyen V-Buckot. És hogyha azt megkapom, lesz 1000, és feltételezem, mint az összes többi betöltesz. 950-be fog kerülni. És mert és egy ilyen az 100-at tartalmaz. Azért én nekem 1000 V-Buckom lesz, és ezzel meg fogom bírni venni a peszt. Ó, itt van egy ilyen kis sunyi. Sunyi gyerek, sunyi. Megvesz. Igaz, hogy van már lenne. Na, megnézzük, hogy mi van a shopban, és utána menjünk egy meccset gyorsan. És utána nem sokára már végezni kéne a videóval. Hogy amire ez feltődődik. Töltődik. Jézus.
Már beszélni tudok amúgy meg. És hogyha jól elnézem, egy percről lehet szerezni 300-at. 300 V-buckot erről. De hogyha megvesztük, akkor körülbelül 1000-et lehet szerezni. És hogyha itt a bónusznál járunk, itt meg lehet szerezni 600-at. Azaz visszakapsz, elköltesz vagy 950-et, és visszakapsz 1600-ot. Szóval most ez a persze nagyon megéri. Szerintem a többi is nagyon megfogja. Na mindegy, akkor menjünk is gyorsan egy meccset. A reload, vagy ranked, reload, vagy ranked. A rankeden sokan játszanak nagy profik. Fél. Nem fogunk menni félt. Na várjatok. Hány goldom van, azt amúgy jó lenne a lobbyban megnézni, hogy hány goldom van, de nem. Ne. Menjünk egy dolgot. Van egy olyan küldő, hogy azért fel kell egymást élezgetni. Ezt meg szeretném csinálni. És nagyon meg szeretném. Hogy nekem az a medúza nagyon tetszik. Hova menjünk, hova? De várjál már. Hol vannak ezek a szétforgók? Még a tesóm mutatta, hogy itt nagyon sok szokott lenni a loot. Akkor menjek ide. Ez a medúza glider, ez nagyon tetszik. De amúgy annyira. Tapsi, mit húz? És hogyha ezt a meccset lemegyünk, és ugye mondtam, hogy 10 like-nál meg fogom venni a PES-t, és hogyha elérjük ezzel a 20 darab like-ot, akkor megmutatok nektek a következő videóban egy jó kis Fortnite-os XP szerzős trükköt fogok nektek mutatni. Szóval ez így van. De hogyha nagyon sok XP-t szeretnék szerezni. Most egy olyan XP-s trükköt tudok mutatni nektek, hogy amúgy az ujjam már egyszer belefáradt, de én ezt naponta csinálom, és már így lett. És tudom én amúgy már fél season, még nem játszottam azt, hogy már így is. Na jó, ennek megvan a PES. Csapattársam. Megvan a PES, de nekem nincs. Ilyen világban élünk már. Ezt csak öljük le. Halott! Ne sibírtam lőni. Menjünk oda. Nem tudom. Mondom? De, haló, 800 méterben az elindul, biztosan. Várjunk ide, nagy profik jön. Muszáj volt nekem ide jönni. Inkább meg hozzá. Nem fogok odaig elérni, kell egy kocsit. Kell meg kocsit, hagy hozzá. Ott egy kocsi. Tájunk, ülj már bele. Várj, azt felvesszük. Az egy nagyon erős, főleg akkor, hogyha headshotból lő le.
Na, akkor jöjjünk is itt egy kis... Na, mit löksz ki? Ki le akart lökni engem? Nem engedő, bejöjjek. Én is szedjek. De úgy én csak szólok, hogy amikor engem meglátok egy meccsbe, szóljatok, hogy halottak vagytok, mert hogyha van nálam kézén, nem tudjátok, hogy játszom. Azt hiszem a tesómmal úgyhogy nekem volt egy kezem, neki meg volt egy ilyen szigonya, vagy mi ez úgy nyertünk, vagy folyamatosan vagy 4 meccset. Tudom. Miért kell felvenni az összes ládát előlem? Nem hiszem el. Nem értezem, hogy ne vegye fel előlem semmit. Jó, azt ott nem fogja. Itt biztos, hogy van egy le... Kék shotgun. Biztos, hogy van egy láda. Biztos, hogy lesz itt egy láda. Epic! Nem a legjobb. Aztán nem vagyok az. Na mindegy, jöjjünk. Ott a kocsink, menjünk érte. Menjünk érte. Gyere már be! Jó van, én itt hagyom. Én itt hagyom. Gyere már, bolond. Ott van valamilyen ezért. Ott van valamilyen ciki bomba, de ott nagyon nem OP. Tehát, hogy más nagyon jól látszik, de nagyon aktív. Mutasd csak. Ne, kik vagyok? Szintén szóval vagyok. Pók volt a sarokba. Ott egy izé. Igen, azt amúgy senki nem látta, hogy leestem onnan. 30 fire fel lehet úgyhogy. Belőlem. Gyorsabban gyógyít vagy mi? Fa? Honnan szerezik én annyi fát? Várjatok. Amúgy ennyi se ér. Várjál. Hova ment ez? Leugrott vagy mi? Az, hogy ő is leugrott. Hogy meghalok. Nem, leszniperezték. Hallott?
Na, kösz a sniper. Na. Azt kéne megcsinálni, hogy az a quest így meglegyen. Vagy így felélasztjuk egymást. Jó, így kapjuk. Na, akkor így jól megszivattuk az elemit. Na, akkor menjünk mondjuk oda, ott van egy ház. Ja, az ott a map közepe. Várjuk ki. De az elkapott külön. De biztos, hogy elkapuljon külön is. Ja, igen, tudom. Pont a kicsit aztán. Azt. Látjátok, hogy nem kapok? Pedig benne vagyok a stormban. Ott az micsoda? Ó. Az kell. Azt adjad ide. Könnyű ezt csinálni. Oké. Szerintem ez a videó ennyi kéne, hogy legyen, mert hát lesz kéne, hogy tegyem szerintem, mert ennyi elég volt, egy elég hosszú kis videót itt összecsaptunk. Na mindegy. Na. Akkor sziasztok, srácként Patik voltam, hogyha tetszett ez a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel, ne felejtjétek, 100 like Battle Pass, 20 like XP trükk. 20 like mind a kettő. Ciao. Ciao.